Mi az ottan? Minden oldalból kameráznak. Telefonálja Szappan. Haragjál vele egyet. Híres leszel, az internetre felteszlek. Hallgassam. De most komolyan Ne beszélek. tegyétek Krisztina, engem Egy csomó pénzed lesz. Annyi piát ihatsz, meg annyi lovat vehetsz magadnak. Ez meg egy Szappan. Meg annyi mackót vehetsz. Lyukas azzal sem. Még nem esít hozzá a mackom. Ha levették, eszek el egy Szappan? Elkérjük, köszönjük. Azok neked ingyen egy De mit csinálsz? Rágál bele. Szoktál fürödni? Eka Bertyóra. Belettyóra? Ha, Aha. ott fürdök, ha. Tudod Ott úszni? komás honnan. Kombásanak. Mullad és utána. Itt Most most én a józol. testem, a lelkem. Tested, lelked lemosod? Da. De De mutatkozzál hát be. Hogy hívnak? Hogy hívnak téged? Mackó! Mackóra hívják. Mutatta kutya. Mutatkozzál be szépen, Adok mint egy neki egy úri szappan. ember. Parasz vagy, ha nem mutatkozol be, bazd meg. Tisztanom. Szappan Béla vagyok. Szívű bűnem. Szappanos Béla. Szappános Béla. Szappan Mackó. Nem van neki szappanja, Na, ahol nem, telefonál. nem. Be van Az építve. hol nagy, de jó. Szia! Kevin. Halló. Ő fizessen. Elég kamerázottuk, bassz. Figyelj, hova mész te? Kinek komoly a háza? Hagyjad a békémet. Figyelj ide, én Krisztina vagyok. Téged hogy hívnak? Igen, én születtem. Mikor születtél? Anyám. Megcsinált anyád, igen. Hány éves korodban? Anyád meg apád. Szeretem a csajokat. Szerinted a Bazgódni. Hány éves korodban születtél? Nem baszom meg anyádat? Hé! De úgy hívták, hogy faszappant. Mondd azt hát, hogy hány éves vagy? 2 hónapos. De mutatkozzál be Beszarok a szépen, mint gyönyörtől. úri ember vagy, te paraszt vagy? Ja, hol vagyok? Krisztina. Már majd is jelentkezem. Hallod, nem bírja a telefonon, Hol már van nem a bírok lovag? tartani. Boros nem bírja a Elment telefon. passzolva. Kecskét megkuráltad? Milyen? Csődör volt vagy kanca? Csak kancol. Elég. Látod? Én nem csúkom. Én már ma ittam Figyelj! egy kicsit, és Menj arrébb, ne közelíts. Adok neked. Háva Szappan. Nyilatkozz, kilátszik a bugyigot, bazd meg. Megbasznád. Na, figyelj ide. Mutatkozzál be. Ne a szappan mutassad. Tudom, hogy nem tudtál mosdani. Ha mindig büdös vagy. Érzem, bazd meg. Csíp a szememet. Az a Szappan, te hülye. Pontosan mit? Hány éves vagy, Boros? 2 hónapos, az én mondta, süket vagy. 2 hónapos. 20 született. Elég nagy. Úgy. 4 hónapos korára, mi? No, hölgyeim és uraim, bemutatom önöknek Boros Csabát, azaz A 2 hónap. Lucos vagy Pulykás, meg hogy hívják meg? Szappanos. Szappanos. És mindjárt előhívom a kutyáját. Macka. Macska, gyere ne! De ne ho. De hát nem jön elő. Mert... Szia, Putyus! Igaz, táj van. Mackó. Menj és simukod meg a kutyádat. Nem még? Mit tudod, cici kakát az orrod? Mit csinálsz? Hol, Macka, gyere ide, babá. Nem akarom már kutyája. Saját kutyája. Ahol az igaz. Ez ugye, hallod? Jót beszélgetnek. Meg nem elbuknak a kutyát, mert pofán váglak. Ó, bazd meg, mi van? Lejárt a videó. Nem etted? És húzzal le. Hát mit csináltam, hogy nem videózik? Szítröksz. Mi van ott a bokorban? Mána? Nézd meg! Baros, engedd el azt a kutyát! Baros, meg nem erdítsd a kutyát, mert pofán váglak. Gyere, gyere! Jó kutya. Mackó. Tackó.
még ráig. Jó kutya. De bánt. Nem bántom, de hogy bántom. Sátom. Tudom, én nem bántom. Ott, amikor teszik, akkor én lesz a mackó.